Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Az ATK felújította két korábbi egerét, amik egyébként annó jártak nálam. Az egyik az szerintem ismerős lesz, az A9-es sorozatot olyan nagyon nem kell bemutatnom. Szerintem ez az egér nagyot megy az ATK-nál, és most megérkezett az R elnevezésű kiadás is. A másik egér, amit meg fogunk nézni, az a több mint egy éve kiadott Z1-es egerük. Itt ugye ez Z1V2 néven lesz majd elérhető. Hogy megéri erre a két egérre váltani, nos, az nem sokára kiderül. Mindkét csúcskategóriás ATK egér az új nagyméretű dobozokban érkezett. Az erre kicsit szebb külső csomagolás kapott, de azt levéve ugyanolyan fekete, oldalról nyíló mágnessel záródó kartondobozhoz férünk majd hozzá. Belül ugyanúgy habszivacsban ül majd a két egér, és tőlük balra ott figyel majd az új adóvevő. Ezeket eltávolítva egy lapos, vékonyfalú dobozban várnak majd ránk a tartozékok. Itt megtaláljuk majd a szokásos kábelt, griptépet, leírást és talpakat. Szerintem még sosem kezdtem megérbemutatót a talpak ismertetésével, de ennek is el kellett jönnie, illetve itt ezt muszáj ezzel kezdenünk. Azt már megszokhattuk, hogy az ATK mindig ad az egereihez egy plusz póttalpat, amit szerintem egy év eltelte után illik is azért felhasználni, ez most is megvan az Z1V2 esetében. Az A9R ezzel szemben talpak nélkül érkezik, de a dobozban további 4 található. Van itt 2 nagyméretű, egy kisméretű és egy 8 ponttalpat tartalmazó szett is. Szóval aki még sosem kísérletezett a talpakkal, hogy kipróbálja azt, hogy ezek miként befolyásolják majd a csúszás élményt, annak itt a remek lehetőség, hogy kipróbálja a különböző talpakat különböző méretekbe. Jár a taps az R-nek, na meg az ATK-nak is ezért a remek döntésért. A két egér formájáról kicsit röviden beszélnék csak, ugye adott az E1V2, ami egy klasszikus, ergonomikus, jobbkezeseknek szánt egér. Ezzel szemben az R ugye egy szimmetrikus egér lett, és hát ugye ugyanolyan a formája, mint a korábbi A9 tesztekben volt, szóval nem változott, és hát igen, mindenki emlékszik, hogy ugye a Logitech G Pro és Superlight-tól lett kölcsönkérve ez a forma. Vásárláskor, ahogy azt említettem, szerintem továbbra is majd ez a kérdés lesz a legfontosabb, hogy milyen formája van az adott egérnek. Az új nanocoating felület remekül vizsgázott mindkét egér esetében. Külön tetszett, hogy bár az Z1V2 felülete fekete, és bár némileg azért itt is meglátszott rajta az új lenyomatom, közel sem tapadt rá annyi szennyeződés, mint más műanyag és fekete borítással rendelkező társánál az lenni szokott. A piacon ebből az egérből még fehér és narancsszínű változat érhető el. De persze, ha engem kérdeztek, színben az R változat szinte minden tűberel. Remek lett a narancs változat is ezekkel a fekete feliratokkal, de persze azért a fehér változat is ütős lett a maga fekete gombjaival. Egy biztos, hogy ez a két szín összeállítás igazi felüdülést hozott az egerek piacára. Az E1V2 sikeres fogyáson van túl, és 3 grammal könnyebb, mint előde volt. Miközben ugyanakkor 500 mAh aksi van benne, szóval így 54 grammal mérlegelt. Ezzel szemben az A9 megkapta a könnyű súlyú elnevezést, szóval itt a régebbi ultrához képest szintén fogyás figyelhető meg, egész pontosan 6 grammal lett könnyebb az R. Így már csak 47 grammot nyom, bár itt az 500 mAh aksi 300-ra csökkent, de erre kicsit később majd még visszatérünk. Mivel a mai két teszttermék a top kategóriából érkezett, ezért a legjobb Pixar Pro 3950 Ultra szenzorokat kapták meg, de ami fontosabb, az új Nordic MCU került beépítése mindkét esetben, gondolok itt az 54L15-re, szóval garantált lesz a hosszú üzemidő is. A főgombok alá az ATK saját optikai kapcsolóit építette be, sőt az R1 Swiftlight elnevezést is kapott, utóbbiban talán kicsit halkabbak lettek ezek a kapcsolók. Ugyanakkor abban mindegyik megegyezik, hogy nagyon jó kattintási élményt hoznak. Ami meglepett, hogy az oldalsó gomboknál a hangerőpont az Z1V2-nél lett picivel halkabb, és az R-nél talán egy picivel hangosabb. Nekem az Z1-en található szélesebb méretű oldalsó gombok kicsit jobban tetszettek, elhelyezése és elérhetősége azonban mind a kettőnek remek lett. Az Z1V2 egy nagyobb méretű görgőt kapott, ami nekem szimpatikusabb volt. A görgetés élmény azonban fantasztikus lett mindkét esetben. Aki nézte nálam a Cég Y9-es egerének a tesztjét, azt talán még emlékszik az ottani F-switch enkóderekre, amik eléggé hallatták azért magukat. Ez itt mindkét esetben TTC Gold enkóderre lett cserélve.
Szép, taktilis, jól elkülöníthető görgetést kapunk ezúttal, az R esetében kicsit tagoltabb ez a görgetés élmény, a Z1 V2-nél meg szinte alig van hangja, de amondó vagyok, hallgassuk is meg őket. A mai két teszttermék is képes lesz majd vezetékről is működni, ami itt a szokásos 1,8 méter hosszú, szögborítású, enyhén merev USB-C és USB-A végződésű kábelt jelenti majd. De szerintem mindenki az új Gem elnevezésű adóvevővel fogja ezeket az egereket majd használni. Az új dongle fala átengedi a fényt, szóval a benne lévő LED képes lesz minket a töltöttségről vagy a polling rate értékről tájékoztatni beállítástól függően. Az üzemidőt jelentősen befolyásolja a beállított polling rate érték, ami itt lehet 125 Hz, de akár 8000 Hz is rendelkezésre áll majd. Számtalan alkalommal elmondtam, de szerintem a 2K érték bőven elég lesz mindenkinek. Ahogy azt említettem korábban is, az Z1 V2 500 mAh aksit kapott, és bizony 1K polling rate értéknél a szoftver körülbelül 375 óra üzemidőt ígér nekünk. Az R változat 300 mAh aksia hasonló beállítások mellett körülbelül 225 órára lesz elég. Nagyon jók ezek az új értékek, és messze több mindegyik, mint az 1-2 évvel ezelőtti egerek üzemideje volt ugyanekkora aksinál. Zárójelbe jegyezném meg, hogy az új R változatnál már nem lesz a Bluetooth kapcsolat támogatott. A szoftverről nehéz lesz bármi újat mondanom, de szerintem nagyon nem is kell, hiszen még mindig a piac egyik legjobbjával van dolgunk. Az új 3.0-ás ATK Hub minden téren testre szabhatóvá teszi az egereinket. Személy szerint én profilokat szoktam létrehozni a megfelelő DPI, polling rate és egyéb értékek beállítására, majd az alsó DPI váltó gombot átállítom profilváltásra. De hát ahány ház, annyi szokás. Bár az Y9-nél már elmondtam, itt is megemlítem, hogy az új MCU-nak köszönhetően már látható, hogy hány órát bírja még az aksink töltés nélkül. A két egér mindegyikét ezúttal is a Gamers Live-tól kaptam meg tesztelésre, ha megtetszett valamelyik számodra, akkor ha gondolod, használd a videó leírásába lévő promóciós kódomat, hogy le tudj faragni egy keveset a végső árból, ami az E1 V2 esetében 37 000 forint, az R pedig 33 000 forintért vásárolható meg. Megköszönöm, ha használod a kódomat, mert ezzel hozzásegítesz ahhoz, hogy máskor is új tesztterméket kapjak. Köszönöm. Itt a videó végén egy kicsit még beszélnék erről a két egérről. Úgy gondolom, hogy a Z1 V2, hogyha alaposan megnézzük, akkor jelenleg az egyik legjobb EC formával rendelkező ergonomikus egér. Azért nem merem azt mondani, hogy a legjobb, mert azért nálam sem járt az összes egér, de rendkívüli az anyagminőség, nagyon jó az összeszereltség, nagyon tetszettek a görgők, az oldalsó gombok, szóval tényleg azt lehet mondani, hogy hardveresen nagyon egybe van a cucc, és hát ugye jó a szoftver, és hát az üzemidőt szintén nem kell dicsérnem, szóval ez az egér nálam itthon biztos, hogy maradni fog egy ideig még az asztalon. De mi a helyzet az A9-rel? Most azt kell, hogy mondjam, hogy ez az egér jobb lett, mint az elődje, jobb lett a coating, azaz felület, jobb az összeszereltség, a görgetési élmény, nőtt az üzemidő, és hát nem utolsó sorban egy keveset még sikerült faragnia is a súlyából. Szóval azt kell, hogy mondjam, hogy ebbe a formába jelen pillanatban az A9R a legjobb, és szerintem jobb, mint a Logitech G Pro és Superlight 2. Szóval igen, azt lehet mondani, hogy ebbe a formába ő a legnagyobb király most. Ugyanakkor én is persze nagyon kíváncsi vagyok, hogy ennek a formának mi lesz a sorsa a jövőben, hiszen a Logitech-től azért érkezik a Super Strike, amit itt a csatornán meg is fogunk nézni. Nagyon érdekes lesz, és már nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz ez az új kapcsoló, és hát én azért abban is biztos vagyok, hogy azért ezt több cég át fogja majd venni, és persze szintén nagyon érdekes lesz az, amikor ezt a kapcsolót majd
jóval jobb áron lehet beszerezni más egerekbe. De ez még nagyon messze van, de ez szerintem az egyik lehetséges jövő, de ezzel majd akkor foglalkozunk, ha már ott tartunk. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, remélem, hogy tetszett, ha igen, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!